Üdvözlök mindenkit, Matesz vagyok, és a mai Randy Tubbies-t fogok kipróbálni. Na, akkor single player, scariest. Hát ezt lehet meg fogom bánni, hogy ezt választottam. 10 olyan fost kell összegyűjtenem. Ezt meg fogom bánni. Elhiszitek, hogy meg fogom bánni ezt. Ott egy. De akkor is össze kell gyűjtenem azt a 10-et. Maximum nem sikerült. Egyet összegyűjtöttem a 10-ből, egy kusztárcot. Hú, gyerekek. Ezek a hangok az ijesztőek a játékban, illetve ezek a beugró képek. Meg a... De amúgy nem volna ijesztő a játék. Takarodja innen. Nem lehet benne sprintálni? De lehet. Hú, gyerekek. Hú. Szedjünk már szóval egy kusztárcot. Ez nincs sehol. Én csak az úton megyek. És akkor most menjek. Egyenesen. Na. Jó, akkor sokkal ez nem. Igazából a Teletubbies-t láttam régebben, még kiskoromban, de már nem. Tudom, hogy... És akkor itt én is ilyen terület... Anyád! Kurva anyádat! Te paktopó! Kuss meg már innen! Anyádat mergez már innen, te buzi! Jön! Inkább megyek innen! Geci, ez nagyon szar. Ezt csak a nézőkért csinálom. És már befostam majd. Takarodj már ide, és be kell, hogy menjek. Van bent az a kis porszívó. Nem jön utánam az a buzi. Itt fogok meghalni amúgy. A porszívó. Anyád, ez feljön! Anyád! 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 Takarodj! Hangom sincs! Köcsög! Ez feljön a falon! Ez buzi! Tudja mindenki, hogy ezt csak a nézőkért csinálom, de majd befostam. Amikor múltkor itt ordibált utánam. Nem múltkor, most volt egy 2 perce. És már be vagyok fosva igazából az egész játéktól. Még a Slendernél is félelmetesebb volt így nekem. Nem tudom miért. Még a Penumbránál is. Ez nem ugranak belém ilyen gecik. Már elnézést a csúnya beszédért. Fú. Nagyon jó, hogy oda biztos nem megyek be. Az a szeméthez. Szemét Tubbyhoz. Basszus. Itt voltam, ne mondjad már. Nem már itt jött az a köcsög. Nem megyek oda. De nem már. Nincs sehol se egy kusztárc se. Össze kéne szedni és az utolsót oda bentre hagyni, de... Oda hogy megyek be? Ott van, ott mászott a... Anyád! Ott mászott a falon az a köcsög. Lesprintelni végig. Nem próbálom ki, mert
Ha itt van mögöttem, nem merek hátra nézni. Ez nagyon szar. Ez már olyan... Ott egy kusztárcony, ez. 3. Még csak harmadik. Úristen, nem már. Még 7 kell így összegyűjtenem. Most is majdnem telnyomtam a gatyeszt. Hát, ez nem igaz. Kussoljál már meg ott át! Ott egy kusztárc! Ez. Anyja, nem szedtem fel. Ez az 4. Takarodja. 4-et sikerült összeszednem. A második része meg nem, ennél nem ijesztőbb. Ennél sok... Ah! Keci. Ennél szerintem nem ijesztőbb. Takarodja már, és menjek be. Nem megyek be. Ne. Mennem kell, sziasztok, megyek, sziasztok.